Néhány éve ugyanahhoz az időponthoz köthető az időszaki kiállítás. Minden esztendőben a Kulturális Örökség napjai keretében nyitjuk a kiállítást, ami szeptembernek a harmadik hete. Az idei esztendőben szeptember 19-20-át jelent. Ilyenkor mindig ingyenesen látogathatók a kiállítások is, tehát várunk mindenkit érdeklődött, tehát nem csak az időszaki kiállítás, hanem az állandó kiállítások is ilyenkor ingyenesen látogathatók. Az új tárlat Trianonhoz kötődik a 100 éves évforduló kapcsán. Ahhoz továbbra is ragaszkodom, mint szoktam, hogy csak a Kalocsai Múzeum anyagait mutatjuk be a nagy közönség számára. Tehát alapvetően információt kaphat a látogató, hogy mi is maga az a Trianon problematika, ennek a történetiségéről egy kis bevezető lesz. Látványosan én azt gondolom, meg fogjuk mutatni ennek a mikéntjét, és a kiállításban viszont olyan tárgyakat, olyan dokumentumokat fogunk kirakni, hogy mit eredményezett a Trianon a kalocsai társadalom számára. Ezt fogja egy kicsit körbejárni ez a kiállítás. Nem sok tárgyat fogok az idén kirakni, van bőven anyagunk, de mégis úgy döntöttem, hogy néhány tárgya fogom csak demonstrálni, hogy mit jelentett a magyar társadalomnak, azon belül a kalocsai társadalomnak ez. Az egykori döntés Kalocsát is megváltoztatta. A kalocsai főegyház megyének a túlnyomó része az a határon túlra került, és azok a kapcsolatok, ami korábban étek, ugye az érsöki székváros és az egyházmegye távoli területei között, ezek a kapcsolatok elszakadtak Trianon kapcsán, viszont tovább maradtak, hiszen nagyon sokan átköltöznek Kalocsára. Itt papokra, pedagógusok tömegére kell gondolni, hogyha nagyon körbenézik a kalocsaiak, akkor környezetükben nem kettő olyan embert fognak találni, akik Trianon után a délvidékről települtek föl Kalocsára.